H.P. Lovecraft. Október. Arca, mint az érett alma, öltözék erőt levél. Láma barna október ma, aranykéve közt henyél. Szőlőindált felnyalából, tölgyfa makkot köt belé, messziről jött bűvös vándor, útban még messzebb felé. Lépte könnyű, sóhaj által bájol erdőt és mezőt, festi szőlők bíborával, s lész a fáknak lombja őt. Jó kedvét, hogy széjjel hincse, ha a munka véget ér, eljő, ha a földnek kincse már a csűrben el se fér. Álmot áld az álmodóknak, tündérkürtjét fújva ő, fényes párát hoz a holnap, dombon túl hajnal hajő. Hol az alkonynap sugára leng a házacskák felett, míg az éjjel a világra csillagos köpenyt vetett. Mint az év, mely halni készül, foszló álmok lengenek, mint a függöny, mely mesét szül, ez itt szép, az rettenet. Régi bűvös, szép emlékek, eltűnt arcok s helyzetek, földön túli árnyvidékek, űrkútból kinyúlt kezek. Halott támasztásszerűen látomásokkal teli, régmúlt földek képe hűtlen aranyfényét megleli. Ősi ösvény ostromolja régi pajtán formulát, hol kígyózó füst dalolja boldog őszi tűzdalát. Lásd amott, sok szilfa lázad és sok tölgy, hogy szinte ég, rőcsend festi most a házat, s tűzként lobban fenn a lég. És kileskel ott a kémény, juhar bíbor lombja közt, s szép gyümölcsöt rejt a gyékény kosár, mit napfény füröszt. Élénk színek birodalma lent, hasonló fenn az ég, duzzadó tök rózsás alma, tírén bíbor venyigék. Ám gyümölcsösön túl messze, hullámzó mezők ölén, a kéve már a színteressze, s tágos tarlót látok én. Nyüzsgő déli szárnycsapással telt ég, s hollók mindenütt. Vad réztorpújjaladást hall, s palka nincs többé együtt. Ifjak rőzsével rakottan, alkony szállt a kert felé, csendben összegyűlnek ottan, s dőlnek meghitt tűzelő. Messzi harang nyelve kondul, békés esti dal hazeng, titkos fény lobban azon túl, midőn a hold feldereng. Fenn az erdős hegygerincen, furcsa víztükrök felett, átkos árfut, gátja nincsen, s vad banyákra fényt vetett. Félig látott távlatokból, félig hallott furcsa nesz, tündér szülte dobbanás szól, s szomjas lelket körbevesz. Homályos az elme, kóbor, ködlő, mint az őszi füst. Ez vagy te, borús október, s a bilincsed színezüst. Arca, mint az érett alma, öltözék erőt levél. Láma barna október ma, aranykéve közt henyél. Szőlőindált felnyalából, tölgyfa makkot köt belé. Messziről jött bűvös vándor, útban még messzebb felé.